Tavaly novemberben a Trondelmesterei Mósapjádi Általános Iskolában szülők kérésére beindult a napközi program. A foglalkozásokon 17 gyermekkel foglalkozott Tijana Miladinovic tanítónő. Pályázati támogatással új, korszerű és minden előírásnak és a kisiskolások igényeinek megfelelő modern helyiséget kapott a napközi program. Így szeptember 1-től az iskola épületében a napközi nagyobb tanteremben fog működni, emellett étkező is helyet kapott. Vidráncs Krisztina, tanintézmény iskolaigazgatónője nyilatkozott a korszerű napközi programról. Talán azt mondhatnám, hogy ez az évnek a fénypontja, valahogy mindenkinek nagyon tetszik most ez az új napközi, és nagyon boldogok vagyunk, hogy sikerült ehhez a pályázathoz hozzájutni és megkapni, hiszen így, ahogy látják, egy nagyon korszerű és modern napközit tudtunk kialakítani. Tavaly évben egy másik osztályteremben volt a napközi, amit nagyon gyorsan alakítottunk ki, hiszen a szülők kérésére indult be tavalyi évben a napközinek egyáltalán a létesítése és a beindítása. 17 tanulóval működött, és a tavalyi évben sikerült a magyar kormánynak, a Nemzetpolitikai Államtitkárságnak köszönhetően teljesen egy új napközi tantermet és egy hozzátartozó ebédlőt kialakítani, és most már egy új környezetbe várjuk majd az első és másodikos diákokat. Nagyon hálásak vagyunk, és nagyon örülünk annak, hogy a Magyar Nemzeti Tanács ezt a szervezést és a lebonyolítást magára vette, és a mi iskolánk is valamennyi iskolával együtt Vajdaságban egy ilyen teljesen modern napközit tudott kialakítani. Azt gondolom, hogy ez nagyon fontos, és a szülők érzik ennek a napközinek a hangsúlyát, hiszen ebben az évben csak az elsősök közül már 10 jelentkeztek, tehát 10 diákunk lesz, akik a jövendőbeli elsősök, és valahol a szülőknek is ez nagyon nagy segítség, hiszen tudjuk, hogy most már mindenki délutáni órákig dolgozik, így ez nagyon nagy segítség a szülőknek abban, hogy itt meg tudják oldani a házi feladatot tanítói segítséggel, ebédet kapnak a gyerekek, és ezzel otthon aztán már nem kell foglalkozniuk, és egy minőséges időt tudnak a szülők a diákokkal, a gyermekeikkel otthon eltölteni. Ami a napközinek a kialakítását illeti, illetve ezt a felszerelést, de nem csak a bútorzat az, ami megújult, és korszerű, illetve didaktikailag is megfelel ahhoz a munkához, amit vár majd rájuk, hanem a technikai felszereltséget is meg tudtuk újítani. Itt most még nincs a tanteremben a technika, de egy tévé, illetve számítógépek, tanítói laptopnak a beszerzése került még itt sorba, és ez is majd várja a diákokat szeptemberben. A szolgáltatást az iskola elsős és másodikos diákjai vehetik igénybe. A maga a feltétel az, tehát hogy a gyerekek első és második osztályosok legyenek. Vannak tehát fizetős diákok, akiknek a szüleik állják ezt az összeget, amelyet itt havonta kell fizetni. Ez csak az ebédnek úgymond a költsége. Illetve vannak olyan gyerekek, akik egy komisszió elbírálása után akár ingyen is megkaphatják az ebédnek a támogatását. Ezt a község állja, és a község az, aki támogatja ezt az összeget.